Most a Turrialba vulkán környékét fogjuk bejárni, ahol különösen meglepett minket a helyiek kedvessége. Aztán pedig visszarepülünk Panamába, az országba, amire már teljesen másképp néztünk. Na, mit szólsz ehhez a reggelihez? Nagyon jól néz ki. Egyik legjobb reggeli. Méltó lezárása a kosztarikai utunknak. A kosztarikai reggelin kívül van még itt finom sajt is. És akkor itt van ez a Turrialba queso, azaz a Turrialba sajt. Ez egy ilyen ruganyósabb, enyhén lyukacsos, félkemény sajtnak számít, de viszonylag puha és elég friss. Ez ugye a Turrialba vulkán közelében vagyunk most jelenleg, és ez a helyieknek a mindene. Nagyon szeretik ezt a sajtot, tényleg jó íze van, enyhén füstös, enyhén sós, picit ilyen a mozzarellához tudnám hasonlítani, de attól egy picit keményebb, tehát annak valami ilyen szerelem gyerekére hasonlít. Így néz ki belülről. És azért különleges, mert sütéskor sem olvad szét. Ugye a Turrialba vulkán táplálja azoknak a teheneknek a legelőjét, illetve füvét, amitből ugye a sajt készül, ezért a sajt íze, ezért a tej íze is ugye teljesen más, és ezáltal ugye a sajt íze is. Az illata az a friss sajthoz hasonlít. Ez ott egyébként nekik itt olyan, mint Magyarországon, hogyha elmész házhoz, van házi vaj, házi túró, friss taprista sajtjuk például, egy házi sajtjuk. Annyira büszkék itt rá. Egyébként nagyon finom ilyen, amikor a szádba veszed, egy picit ilyen krémes állaga van, nekem nagyon ízlik. Most már útra készen áll minden. Délután fog indulni a gépünk vissza Panamába, majd azt is felvesszük nektek, és ahogy már mutattuk nektek, itt aludtunk egy ilyen dzsungelszálláson. És nézzétek meg, hogy ezen a birtokon minden házat nádból építettek fel, és milyen jól néz ki az összes. Nagyon hamar megnőnek. Mutattuk az előző videóban, hogy ilyen rohadt vastag törzse volt, mint kb. A derekam. És kinéztünk egy kakaófarmot amúgy, és azt akarjuk megnézni, ők egy nagyon fenntartható bio gazdálkodás, kis mennyiségben gyártanak csokit, illetve kakaóbabból készülő termékeket, és az a terv, hogy megnézzük, ha már tegnap mutattunk nektek ilyen jó kis kézműves kávépörkölőhelyeket, akkor úgy döntöttünk, hogy ma pedig mutatunk nektek, mielőtt itt hagyjuk ezt a gyönyörű szép országot, mutatunk nektek kézműves kávébab ültetvényt és kézműves csoki műhelyt. Ez a kakaó farm, ez már messziről ki volt táblázva, szóval egyáltalán nincsenek illúzióink azzal kapcsolatban, hogy ez nem turistás, de igen, biztos, hogy ez az. Turistásabb, mint a másik kis eldugott kakaófarm, amit mutattunk nektek. De úgy gondoltuk, hogy ez is megér annyit, hogy megmutassuk nektek, hiszen ez azért különleges. Ez közelebb is van egyébként San Joséhoz, ez az egyik. Így van, ez az egyik, hogyha elmentek egy kakaófarmra és nem mentek ilyen messzire, mint mi, akkor ide tudtak eljönni, illetve azért, mert ez egy ilyen fenntartható, nagyon eko-gazdálkodásból származó kakaóbab. Azért kapta ezt a nevet ez a kakaófarm, hogy Nortikó, mert hogy az egyik tulajdonos az Norvégiából származik, a másik meg kosztarikai, mert a kosztarikaiaknak a beceneve Tikó, ami nem egyszerűen csak ezt jelenti, hanem magát az embernek a lelkét, a hangulatát. Úgyhogy ha ezt halljátok, hogy Tikó, akkor nyugodtan, akkor már tudjátok, hogy miről van szó, egy kosztarikai emberről. És milyen gyönyörű ez a völgy, ahol mindnek a peremén itt haladunk. Nagyon szép. Szép, ahogy így a felhők tarkítják ott a Turrialba vulkánt, hiszen itt is vulkán van. Buenas! Hiszen van itt is egy vulkán. Nagyon szép amúgy ez a környék is.
Nagyon tetszik. Buenas! És minden ember köszön igazából, főleg, hogyha ilyen kis úton mész, illedelmesen szoktak köszönni. Ugye azt már megtanulhattuk, hogy a kakaófarmokon sok a szúnyog, hiszen ők porozzák be. Úgyhogy érdemes mondjuk hosszogatjába jönni, vagy esetleg hosszabb ujjú pólóba, és befújni magadat. És ugye ezt ne felejtsük el, hogy mi már bevásároltunk ott a másik formon. Ez tényleg csak azért, hogy így mutatóba. Mert itt bio minden, biogazdálkodás, és nem az a tömeggyártott, mert van Kosztarikának egy híres kézműves csokija, de az már inkább hajaz a tömeggyártott kategóriára. My name is Alex. Sorry, I'm a little bit in a hurry because we have a tour. Don't worry. But nice Hi, to meet Tommy. you. Alex. Hey Mercedes. Mercedes. Okay, where are you from? Hungria. Hungary. Wow. Welcome to Nortico. Yeah, here we are a combination of Norway and Costa Rica. So that's why the name is Nortico. Yes, that's Yes, why. we Yes, read we know. about it. We Yeah, read so- about it. Yes, Okay, it's so you really- know a little bit about it. Yes, Yes. and you are really an eco farm. Eco farms, Um, we are working in a sustainable way with the environment, right? So that's the main concept is to produce cacao with a really high quality. So our production is always with a science behind. We have cacao, yes, but we have also 21 different species in the same plantation. Wow. So it's what we call a mixed system, right? It's cacao, but we also have bananas, papayas, oranges, lemons, guanabana, cassava, more than 21 different species, yes. Nem nagy az üzlet amúgy, de nem is az üzlet nagysága meg a miensége fogja meghatározni amúgy szerintem a minőséget. Így van. Szerintem ide érdemes mindenképpen eljönni, hogyha igazi kosztarikai kakaót szeretnétek venni. Olvastuk róla, amit a srác is mondott, és akkor, ahogy mondta, van itt ugyanúgy kakaópor, $7 150 g. A lejárati dátum az nincs rajta, ugye ez nekünk nagyon fontos, hogy minél tovább tartható legyen, de viszünk ajándékba is innen, még erről a farmról is. Itt nagy kézműves dolgok vannak, pucolják a kakaóvavot alá. Megengedték, hogy egy kicsit körülnézzünk meg. Ugye előtte, mielőtt ők idejöttek és elkezdték a kakaóbabot pucolgatni. Hi! Ott bent, itt bent ebben az épületben a kávébabból tulajdonképpen kifejtették ezeket a kis magokat. One of the owners of Yes. the project, yeah. And Alex told me you are just driving around. Yes, just show here the buildings and so. Yes, yes. Thank you so much. Very Thank nice. you, thank you. Szóval az a lényeg, hogy itt előtte, amit learadtak ők ugye az emberrel, a vezetőjükkel ebben a sátorban a kakaóbabokat kinyitották, kibontották, és most ott pucolják őket meg. De azt gondolom, hogy mivel ugye az nyers kakaóbab volt, ugye ezt fermentálni, meg kell szárítani, stb. Tehát ugrottak egy mozzanatot, tehát ugye ők kinyitották valaki másnak, és akkor úgy dolgozták fel igazából. Szóval megálltunk itt megnézni, hogy az emberek hétvégén itt összejönnek, hogy focizzanak egy kicsit. Nem csak hogy focizzanak, mert hétvégén az emberek ilyen társasági eseményeket tartanak, összejönnek a családdal, nagypapa, nagymama, nagybácsi, mi egymás. Aztán most itt van egy foci meccs, meg a játszótér is egyébként tele volt a városban, most pedig megálltunk itt, mert azon a részen vagyunk, ahol rengeteg sajtos van egy helyen, mert itt legelésznek a tehenek a hegyeken, és akkor itt árulják, itt készítik a sajtokat. Ezek ugye családi vállalkozások, ezért is jó ez a sajt többek között, és akkor, ha tudjuk, akkor megkóstoljuk, de ha nem, akkor meg legalább meg tudjuk mutatni. És kóstoljátok meg, csak erre tudunk titeket ösztönözni. Pura vida. We are because the cheese here. We would like just to have a look when it's possible. You want to try?
when it's possible, then for sure. Unfortunately, to buy we couldn't. Only maybe a small piece because we are flying today. And Speak slow, but to understand it. unfortunately, we are flying today. Yes. So to buy we couldn't because we cannot keep cold. But maybe a small piece or something. Yes. Actually, some traditional one from here. From here, From here, from Yes. this area. the cheese traditional. Yes. Yes, it is the Turrialba. That the Turrialba has denomination of origin. This production is this song. So can understand my so. Yes. Okay. And see, this is how the more traditional. It's Is- more is- soft. is- Yes, is that. Jó, kinyitja Azt neked. a mindent kinyitja nekünk. Akkor lehet veszünk egy darabot. Basszus. Na, kóstold meg. There's sal. Gracias. Gracias. Sal, tiene poquita. And is Ez finom. Some salty and very fresh. this is fresh. See, this is fresh. This is another is that she has a long time. This one. Nagyon finom amúgy. Egész más, mint amit mondjuk a reggelihez ettünk. Ez a sajt, ez kevésbé volt. Nekem ízlet. Ez kevésbé volt. Soft. This has Gracias. to more time. Ez is még mindig krémes. How long time? This How many months? la vida. ¿A cómo sale la leche? 1200. Ah, bueno, Ajá. And 20 years? 20, 20 days. 20 days. Sí. Mhm. 20 years. It's really soft. It's really soft, but more salty. More salty. Ah, yes. See this. With this, yes, Yes. it's more salty. What is it? This is cheese sweet. It's with Ah, sugar. Ez valamilyen édes. Valami. ez minatúró? Vaj. This is traditional of this one. And It's with cinnamon. no, No cinnamon? no, it's only It's- cheese, sugar, milk. Hú, de fahéjas íze van. Na mihez tudod ezt hasonlítani? De rögös túró? Talán. De kemény. Legyen kemény. Igen, de nem fahéjas. Jó. Nekem az első sajt, amit kinyitott nekünk a kedvünkért, az nem nagyon ízlik Nekem a amúgy. második. Az is ízlik? Aha. Mind a kettő nagyon finom. Második, mondom, de ez teljesen más volt, mint a reggelinél. Szerintem azért, mert a reggelinél olyat adtak nekünk, ami nem volt olyan sokáig érlel, szóval Igen. hamar elkészíthető. Igen, az a sajt, az, amit a reggelinél kóstoltunk. El Turrialba, 3500. Gracias. Gracias. Hú, ő illatos sajt. Nagyon finom illata van neki. Fűszeres illata van, és az íze is. Gyerekek, mindenképp nézzetek be itt egy ilyen sajtüzletbe, mert Igen. ez is különlegesség. Ugye most hiába jössz Svájcból, mi jobbnál jobb sajtokat szoktunk kóstolni, meg enni, de önnek az a különlegessége, hogy a vulkáni talajon nő füvet legelik le a tehenek, és ezért van különleges íz. Ettől különleges ez. És milyen fantasztikus, hogy hiába van meleg, tartósítva vannak ezek a sajtok, és nagyon finomak. Még jó, hogy bejöttünk, amúgy Pasztőrös. tényleg. Amúgy nem ezt a sajtüzletet jelöltük ki, hanem ide tök véletlenül. Megálltunk megnézni a focistákat, és a Merci azt mondja, nézz itt egy sajtüzlet. Már kanyarodtam is. Ugye van sajt, én imádom a sajtot. ahogy mondtuk, ezen a részen, ezen az úton kifejezetten nagyon sok az ilyen sajtüzlet, de nem mindegyik van nyitva, mert vasárnap van, ugye? Igen. Na, hát akkor Hay malame, platanitos.
És ugye ő is egy ilyen házi vállalkozás, és milyen szeretettel jött, kinyitotta, megkóstoltuk, Igen. mondtuk neki, hogy ne haragudjon, de nem fogunk tudni ugye nagyon nagy mennyiséget venni, mert repülünk el, de lehet, hogy egy darabot kéne, nem? Itt vidéken amúgy nem várják el, tehát ők nagyon kedvesek, hogy nem várják el, hogy adjanak, vagy adjon bárki bármit, de mi mindenképpen ilyenkor mindenképpen szoktunk valamit tenni azért, hogy mi is jól érezzük magunkat. Igen. For the taste, it's of cheese. Okay, okay, gracias. Okay, gracias. But the money... Pura vida, dice no, estamos. Pura vida, ¿no? Pura vida, Gracias. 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 Muchas gracias. De mit szólsz hozzá? Nagyon kedves volt. Nem akartunk semmit, nem tudjuk elvinni, mindenképpen akart adni valamit. Na jó van. Ugye az a lényeg, hogy nem vártuk el ezt ingyen, valamennyi pénzt a kedvességért szerettünk volna adni. De és... általában ez így szokott lenni, csak most ezt azért vesztük fel, mert hogy milyen kedves. És egyébként most ezt a sajtos fagyit adtam, mert még fagyit is csinálnak sajtból. Katasztrófa ember. És nagyon jó. De. És amikor nincsen vásárlója, akkor megint tücsörögnek kint a teraszon, és akkor nézik a foci meccset, meg mindent. Na, itt van a finom fagyisajt. És most gondold el, hogy képes lett volna odaadni legelőször azt a nagy darab sajtot, hallod? Majdnem 200, szerintem olyan 200-300 g lehetett az a nagy. És nagyon rendes volt, de mondtuk, hogy hát nem tudjuk, hát sajnálnánk kidobni, nem tudjuk magunkkal vinni. Igen. Hát ezt meg kellett volna enni, ennyi sajtot meg egyszerre nem bírunk megenni. De most megkóstoljuk ezt. Igen. És az a édes, cukros sajt is, igazából túró, az is nagyon finom volt. Azért mondom, hogy ilyen keményebb, mint a rögös túró, de ilyen kemény szemek, vagy nem tudom, hogy mondjam, ilyen gombócok voltak benne, és akkor nekem nagyon íz lett. Nagyon jó. Tényleg nagyon finom. Ennek olyan íze van, mint amit harmadjára kóstoltunk, az az édes. Figyozzá! Nyomog? Finom? Hú, de jó. A kutyapályák neki. Mi morenita cuando baila, yo te quiero, mami, vente, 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 mi bebé. Y cuando mueves la cadera, tú lo mueves, tú me quieres, vente, mami, dame un besito, bebé. Y ahí le va. Mi morenita, mi morenita, mi morenita. Úton vagyunk visszaadni az autót, aztán pedig indul a gépünk, és akkor gondoltuk, hogy végigmegyünk San Josénak a belvárosán. Tudjuk, hogy milyen, hogy koszos, nincs itt semmi látnivaló, de azért mégis mindig szeretünk a saját szemünkkel megbizonyosodni a dolgokról. Megjöttünk Incsé pápát. Jó volt, szép volt. Igaz? Na, megérkeztünk ide most már Panamába. 7 perc alatt átudottunk az ellenőrzésen. És akkor most megyünk a kocsiért, mert egy napra kibéreltünk megint egyet. Olyan marha nagy itt a pára. Igaz, hogy sokkal melegebb van? Na, megvan a kocsi, ugye újra itt a panamai repülőtéren felvettük a Sixnél. Kaptunk, képzeljétek el, még az árunkban egy free upgrade-et, szóval egy jobb autó kategóriát kaptunk, mint a Picanto, amit foglaltunk, illetve még egy kicsivel több pénzért, egészen pontosan képzeljétek el, $20 kaptunk még teljes biztosítást rá az autóra, tényleg mindenre kiterjed, és még a nő beletette nekünk ingyen a fizetős utakat is, szóval azért se kell fizetni, ugye amikor korábban itt voltunk, és kérdezték, hogy legyen-e benne, azért nekünk $7 kellett volna leszurkolnunk naponta, most meg ingyen odaadta, úgyhogy erre nagyon kíváncsiak leszünk, hogy fog ez működni, vagy hogyan van ez az egész. És akkor az a lényeg, hogy most a Picanto helyett, amit én amúgy tök vártam, hogy na akkor majd Picanto, és akkor majd megyünk, és akkor
kátyúkba eltűnünk vele, mert olyan nagy kátyúk vannak azzal a kis autóval, meg jó manőverezni vele. És akkor az a lényeg, hogy most egy Hunyadi i10-et kaptunk. Aha. Most egy magyar márkával fogunk száguldani. Na jó, gyerünk, menjünk oda És- a muzéumhoz. Azt mondta, hogy ide kell jöjjünk, és akkor itt lesz majd valahol a Hunyadi autó. Szerintem amúgy az a fehér az, mert az néz úgy ki. Most keressük a Manuelt, vagy hogy a fenébe hívják. Muzénak hívja? Manuelnak, nem? Egy orange t-shirtben Manuel. Oda néz, ilyen kis jóságos. Jól néz ki, mi? Aha. Szívesebben mentél volna? Én nem mondjuk. Szerintem az a kis izé. Ja, az a pikantó, az menő Csekkdugó volt, menő az menő volt. volt, de ez is tetszik. Gyerünk, gyerünk! Szerintem neki sokkal jobban áll ez az autó, mint a BMW. De ezt nem mondjátok el neki. Oké. Nemrég volt Panamának egyébként a nemzeti ünnepe, azért van így minden feldíszítve, és akkor most megyünk ide a Rej áruházba, mert ez állítólag nagyon szép rendezett, úgyhogy akkor megnézzük. Pont azt beszéltük így útközben, hogy itt azért minden jóval olcsóbb, mint Costa Ricában. Annak ellenére, hogy ez egy gazdagabb ország. Szóval ez picit érdekes, vagyis hát egy érdekesség nektek. Hú, de gyönyörűek ezek a gyümölcsök itt. És valami szopólevet választunk. Véletlenül mondtam, ivólevet akartam mondani. Ez a balboa sör, ez volt az, amit én szerettem. Hát amúgy konkrétan a fele itt a sör, mint Costa Ricán. Costa Ricán kb. Ilyen $1,5-2 volt egy üvegsör, vagy egy doboz sör. Itt ugyanaz a mennyiség, mondjuk, ha csak nézzük a dobozosat, akkor ilyen $1, meg ilyenek. Es que está muy lejos, se fue para el otro lado y no tengo para irme de una vez. No sé el domicilio ni el nombre del estado y se me hace muy difícil en inglés. Pero yo le mando mensajitos que vuelva conmigo otra vez. Pero yo le mando mensajitos que vuelva conmigo otra vez. Itt vagyunk a halpiachoz közel, a sétányon. Eljöttünk megnézni, hát ha látjuk most a mosómedvéket, de hát most sincsenek itt. Megérkeztünk ide a Panamai Metropolitan Parkba, ami egy dzsungel a város szívében, ezért is jó ez a város, mert tele van kontrasztokkal. A felhők karcolóktól nem olyan messze, 15 perc autóval ez a park, és tényleg itt van maga a dzsungel. Ezt fogjuk bejárni, van itt különböző, hát több útvonal, és akkor meg fogjuk nézni a dzsungelt, az állatokat, reméljük, hogy fogunk látni, mert ez nem egy szimpla állatkert, ugye? És a túra végén pedig lesz majd egy kilátópont, amikor rálátunk a Panama csatornára. Elég nagy pára van amúgy, szóval ez az, ami ilyen fullasztó tud lenni ilyenkor. Folyamatosan sétálunk itt fölfele. És nem is a magasság meg a szintkülönbség a megterhelő, hanem az, hogy közben ilyen rohadt fullasztó pára van. Konkrétan 100% a páratartalom. Ővelük már találkoztunk, ők nagyon kíváncsiak. Itt vannak, 1, 2, 4-en. Szia! Y así suena la frontera Bugalú. Ezt a kört tettük meg. Most ide megyünk vissza, megyünk a kocsiért, utána visszamegyünk idáig, utána fölcaplatunk idáig. Igen. És akkor itt vagyok. Most a kiskörnek a vége fele már, itt van egy kis tó. Kíváncsi vagyok, hogy itt mit lehet látni. Tele van teknőssel.
Hú, de rámentek a banára, oda néz. Ő meg nézzük, ami ott volt, az arra lecsapott, és ő nyugodtan tudja enni. Lett amúgy, hogy nem drága a belépő, mercikém, még a parkolásért se kell fizetni, és mégis vigyáznak az autódra. De minden parkolóban itt is vannak ilyen biztonsági őrök. És milyen érdekes ez is, hogy másik helyen meg tényleg mindenért is fizettél. Itt a kis Gabcsi. Nézd meg. Itt elbújt a fűbe. Átjöttünk ehhez a hosszabb körhöz, és ezt fogjuk megcsinálni, vagyis egy részét. A kilátóig mindenképpen fel szeretnénk menni. Ugye a 160 méter magasan van, és hogyha szerencsénk van, akkor meg tudjuk nektek is mutatni, hogy rálátni innen a parkból, nem hogy csak a városra, ugye a másik oldalról, hanem a Panama csatornára is. Mindjárt kiérünk a kilátóhoz. Itt vagyunk! Hú, de szép! Szépek a felhők. Egy ivókút is van itt fönt, nézd! Na és innen lehet látni akkor a Panama csatornát, oda nézz. Olyan magasan vagyunk, hogy itt repdesnek a különböző sosmadarak, meg keselyük. Ugye mi vagyunk most 160 méter magasan, és van még itt egy magas hegy ott velünk szembe. Ez itt. Na, vissza is értünk. Láttunk egy csomó állatot itt is, szóval, hogyha van kedvetek, akkor gyertek el ide. Itt Panama városba, ebbe a parkba. Belépő nem drága, az autó biztonságba tud állni, és ti is, hogyha szerencsétek van, akkor egy csomó állatot fogtok látni. Most megyünk autóval itt az óceánpart mellett, mert szeretnénk megnézni, hogy ünnepelnek a panamaiak. Mert képzeljétek el, hogy ma november 10-én, 1821-ben, pontosan ezen a napon lázadás történt a La Villa de los Santos-i térségben a spanyol uralom ellen. És akkor ilyenkor összejönnek a panamaiak, az utcán énekelnek, táncolnak, együtt isznak, esznek, jól érzik magukat, zenét hallgatnak, és tűzijátékoznak. Itt vagyunk most az Isla Naoson, ugye ezen a kis benyúló nyelvecskén, ami itt Panama városnál, a Panama csatornánál benyúlik. Ugye azon az oldalon van, a másik oldalon a csatorna, ezen az oldalon pedig itt az öblöcske, meg a város. Ugye előbb a Nemzeti Parkból azt a hegyet láttuk ott, és itt ez pedig maga a város, illetve ide nagyon sokan járnak ki horgászni, meg vannak itt éttermek, lehet futni, biciklizni, van egy csomó lehetőség. Ez, ahova most megyünk, egy tradicionális panamai étterem. Egyik helyen már voltunk, mert több ilyen étterem van itt a városban, és most kipróbáljuk a legjobb értékelését. És hogyha panamai konyhát akartok, tehát panamai konyhát szeretnétek kipróbálni, illetve a tradicionális ételeket, akkor gyertek el ebbe az El Trapiséba, mert igazából itt fogjátok enni a legautentikusabb kajákat, és tényleg tök jól el van készítve, mi is azért jöttünk most újra el ide.
Nézzétek meg itt is milyen jó fel van díszítve belül, ez is ilyen tradicionális, tök jól néz ki. A pincérek pedig Panama kalapban vannak és piros énben. Reméljük, hogy tetszett ez a Panama-Costa Rica sorozat, hamarosan jövünk még egy összefoglalóval, amiben elmondjuk a tapasztalatainkat, tanulságokat, hát ha esetleg valakinek tudunk segíteni. Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel, találkozunk legközelebb. Sziasztok! Tell me, do you think of me too? 'Cause every song just reminds me of you and it kills me. No, it was a mistake letting you go. 'Cause every song just reminds me of you and it breaks my heart. You're still here though we're apart. Don't tell me it's over now. Don't tell me it's over. No. Don't tell me it's over.